Egyes feladat. Határozd meg az A, B, C és D értékét. A feladat. Nagy A egyenlő 36 osztva 5×4. El kell végeznünk egy osztás, illetve egy szorzás műveletet, figyelni kell a műveleti sorrendre. Először a zárójelben levő szorzást kell elvégeznünk. 5×4 az 20. Tehát a feladatunk az, hogy a 36-ot kell elosztanunk 20-szal, ezt akár fejben is el tudjuk végezni. 20-szal úgy osztunk, hogy először osztunk 10-zel, 10-zel pedig úgy, hogy odébb rakom a tizedes veszőt, az 3,6, és akkor annak még kell venni a felét, így a megoldás 1,8. B feladat. A 24 és a 9 legkisebb közös többszörösét kell meghatározni. Jó. A tanultak szerint először készítsük el a primtényezős felbontásokat. A 24-nek a primtényezős felbontása. 24-et osztom 2-vel, 2 megvan benne 12-szer. Osztom 2-vel, a 2 megvan benne 6-szor. Újra osztok 2-vel, az 3, osztok 3-mal, és 1. Tehát a 24-nek a primtényezős felbontása 2 a harmadikon szorozva 3. Nézzük a 9 primtényezős felbontását. A 9-et osztom 3-mal, az 3, újra osztok 3-mal, az pedig 1. Itt most tudni kell, hogy mi a legkisebb közös többszörös meghatározásának a szabálya. A szabály itt az, hogy a két primtényezős felbontásból ki kell keresnünk az összes előforduló prímet. Mik az előforduló prímek? Ugye itt 2-es és 3-as, itt pedig csak 3-as van, tehát akkor az összes előforduló prím az a 2, illetve a 3, és meg kell nézni, melyiket melyik hatványra kell tenni. A szabály itt az, hogy az előforduló nagyobbik hatványkitevőre kell tenni, ha van nagyobb, tehát akkor itt a 2 a harmadikon lesz, a 3 pedig, itt az elsőn van, ott a másodikon, akkor a 3 a másodikon kell választanunk, tehát 3 a másodikon, a 2 a harmadikon az 8, a 3 a másodikon az 9, így a megoldás 72. Itt javítom kicsit a kitevőmet, mert csúnya lett. Tehát ez itt 3 a másodikon. C feladat. C-nek a kétharmada 32. Tehát egy számnak a kétharmada, azaz a tört része van megadva, hogy a tört része 32. Gyakorlatilag a tört részből kell visszaszámolnunk az egész részt. Tört részből pedig úgy számoljuk vissza az egész részt, hogy a tört részt elosztjuk a megadott tört számmal, azaz a 32-t, a tört részt kell elosztanunk a megadott tört számmal, a kétharmaddal. Tehát osztani kell 2/3. Törttel pedig úgy osztunk, hogy a reciprok értékével szorzunk, tehát a 32-t meg kell szoroznom 3 2-del, 32-ben a 2 megvan 16-szor, 3×16 pedig 48, így a megoldásunk 48. Nézzük a D feladatot. 2/3 mínusz 2/5, írd le a számolás menetét is. Tehát ki kell vonnunk egymásból két törtet. Törtek kivonásának az a szabálya, hogy előtte közös nevezőre kell őket hozni. Meg kell keresnünk a 3-nak és az 5-nek a közös többszörösét. 3-nak és az 5-nek a közös többszöröse az a 15. Azaz 15-ödöket kell csinálnom mindkét törtből. A 3-nak a 15 az 5-szöröse. Tehát itt a nevező 5-szörösére bővült, akkor 5-szörösére kell változtatnom a számlálót, és 2×5 az 10. Nézem a másik törtet, a másik tört nevezője az a 3-szorosára nőtt, akkor a számlálót is a 3-szorosára növelem, 2×3 az 6. Megvan a közös nevező, 10/15 mínusz 6/15, a szabály az, hogyha már megvan a közös nevező, csak a számlálókat kell egymásból kivonni. A megoldás 4/15.
és ide is írjuk a vonalra, hogy a megoldás 4/15. Kettes feladat. Tedd igazá az alábbi egyenlőségeket a hiányzó mérőszámok beírásával. Mértékegység átváltós feladat. Nézzük az A részt. 15.000 g meg 3 kg egyenlő valahány kilogramm. A mértékegységeink a gram és a kilogramm közötti váltószámot kell megkeresnünk. A szabály az, hogy 1 kg az egyenlő 1000 g. Tehát a váltószám az 1000. Mivel kilogramba kell megadni a megoldást, a grammot kell átváltanunk nekünk kilogramba. 1000 a váltószám, 3-mal odébb visszük a tizedes vesszőt, tehát a 15.000 g az 15 kg, 15 kg meg 3 kg az 18 kg. Itt a kilogramot már nem kell kiírni, ugyanis az ott van. B feladat. 1700 köbcentiméter meg valahány köbdeciméter egyenlő 4700 köbcentiméter. Tehát majd a köbdeciméter és a köbcentiméter közötti váltószámot kell felderíteni. De először is számoljuk ki köbcentiméterben a megoldást. Az 1700 köbcentiméterhez hány köbcentiméter kell adni, hogy 4700 legyen belőle? 3000-et. Tehát 3000 köbcentiméter a megoldásunk, amit nekünk köbdeciméterben kell megadni. Tehát a feladatunk innen kezdve az, hogy a 3000 köbcentimétert váltsuk át köbdeciméterbe. Most a centiméter és a deciméter között a váltószám 1 deciméter az 10 centiméter, akkor a köbdeciméter és a köbcentiméter között a váltószámnak a köbe, azaz a harmadik hatványa a megoldás. Tehát 1 köbdeciméter, az 10 a harmadikon, azaz 1000 köbcentiméter. Így a tizedes veszőt megint csak 3-mal kell odébb vinni, tehát a megoldás 3 köbdeciméter. C feladat, illetve C és D feladat egyben, 2,5 méter mínusz 130 mm, az hány milliméter? Akkor a métert kell átváltanunk milliméterbe. Méter és a milliméter között a váltószám, az megint csak 1000. Tehát az 1 méter az 1000 milliméter. 1000 milliméter, ha milliméterbe akarom ezt váltani, akkor megint csak 3-mal, de most a másik irányba kell átvinni a tizedes vesszőt, 3-mal odébb rakva, az 2500 milliméter. Ha én a 2500-ból kivonok 130-at, akkor a megoldásom 2370. Tehát 2370 mm, amit át kell váltanunk még centiméterbe, a milliméter és a centiméter között a váltószám pedig 10. Tehát a 10 mm azaz 1 centiméter, egyel balra kell vinni a tizedes vesszőt, így lesz belőle 237 cm. Nézzük a 3-as feladatot. Az alábbi ábra 10 négyzetből áll, 5 négyzetbe kell x-et írnod. A számok azt jelzik, hogy hány ezekkel a négyzetekkel szomszédos négyzetbe kell x-et írnod. Két négyzet szomszédos, ha van közös oldaluk vagy csúcsuk. A számokat tartalmazó négyzetbe nem kerülhet x. Egy ilyen lehetséges elrendezést mutat az ábra. Nézzük csak meg az ábrát. Tehát ez a kettes azt jelenti, hogy ezzel a négyzettel szomszédos négyzetekben 2x van. Ugye vele szomszédos ez a 3, ez oldal, ez pedig csúcs mentén, és akkor 2 szomszédos x-e van. Őnek itt szintén látjuk, hogy 2 szomszédos x-e van, őnek is 2 szomszédos x-e van. Feladat az lenne, hogy gyűjtsük össze ilyenből az összes lehetőséget. Ugye egyet már megadtak, ezt a lehetőséget megadták, illetve ezt a verziót. Megint valami logikát bele kellene vinni, hogy biztosan ne hagyjunk ki semmit. Hát itt a logika az lehet, például, hogy itt egy kettes van. Vele 3 szomszédos négyzet van, tehát a 3-ból 2 helyre kell x-et tenni. Most a
példában itt van a 2x, akkor 2x-et tudnék rakni akár úgy, hogy ide és ide rakok 2x-et, vagy tudnék tenni másképp úgy, hogy ide és ide rakom a 2x-et. És ez esetben a másik 3x-et csak le kell másolnom, hiszen azok az x-ek ehhez a másik két ketteshez tartoznak. Úgyhogy ezt a 3x-et meg csak lemásolom. Ja, mind lehet akkor még változtatni? Hogyan tud előjönni még plusz megoldás? Úgy tud előjönni plusz megoldás, hogy az ő szomszédos x-eiket kezdem valahogy változtatni. Na most hogy tudom megcsinálni, hogy másképp rakom le ezeket az x-eket? Ugye most így egymás alatt függőlegesen voltak az x-ek, megcsinálhatom úgy is, hogy a felső x-et, meg az alsó x-et meghagyom, ezt pedig egyel beljebb teszem. Így megint csak teljesül, hogy a felső kettesnek 2x-e van, meg az alsónak is 2x-e van. Jó? Na, most ehhez a verzióhoz bemásolhatom ezt, illetve ezt a lehetőséget is. Úgyhogy ezt a verziót most leírom 3-szor, egyszer már leírtam, még egyszer leírtam, még egyszer leírtam, és itt az x-eket pedig rakhatom egymás mellé, rakhatom egymás alá, és rakhatom így átlósan. Létezik-e még más megoldás? Igen, itt kínálná magát még az a megoldás, hogy meg tudjuk csinálni, hogy neki is két szomszédos x-e legyen, ha ide, illetve ide rakok x-et. Ezzel a megoldással viszont az a baj, hogyha megcsinálom az ő x-eit is, akkor csak 4 x-et raktam le. És a feladat pedig azt mondta, hogy 5 x-et kell leraknunk, úgyhogy ez itt egy rossz megoldás, ezt ki is húzom, sőt, inkább ki is satírozom, hogy ne is maradjon ott. Tehát a feladatunknak összesen még 1, 2, 3, 4 plusz 5 megoldást tudtunk még írni. És több lehetőség pedig nincs. Nézzük a következő feladatot, 4-es feladat. Egy vasútmodell két mozdonya A és B, két egymással párhuzamos lerakott sínen mozgott előre és hátra. Két mozdony mozgását a grafikon mutatja. Nézzük meg ezt a grafikont, próbáljuk először értelmezni. Itt az A-nak a grafikonja, itt pedig a vastagabb vonala B-nek a grafikonja. Mit mutat a grafikon? A vízszintes tengelyen mérjük az időt. Úgy látjuk, hogy egy beosztás az 1 másodpercet jelent. Függőleges tengelyen pedig van a távolság a kiindulási helytől, tehát hogy milyen távol van egy adott pillanatban. Itt is egy egység az 1 decimétert jelent. Ezután nézzük meg, hogy mik a kérdések. Hány alkalommal haladtak egymás mellett a mozdonyok, ha az A mozdony elindulását nem tekintjük annak? Tehát ezt a találkozási pontot nem kell számolni. Innét kezdve hol találkoztak? Ott haladtak el egymás mellett, ahol a két grafikon elmetszi egymást. 1, 2, 3 találkozási hely van, tehát az alfeladat megoldása 3. Hány másodpercig állt a B mozdony az ábrázolt időszak alatt? Keressük meg, hogy hol állt a B mozdony, tehát a B grafikont kell nézni. Ott állt a mozdony, ahol vízszintes a grafikon, ahol vízszintes része van neki. Hány másodpercig állt? Itt állt 2 másodpercig. Itt is állt 2 másodpercig. Más vízszintes rész pedig nincs benne. 2 meg 2 az 4, tehát a B mozdony összesen 4 másodpercig állt. 4. C kérdés. Hány deciméter utat futott be összesen az A mozdony az ábrázolt időszak alatt? Az A mozdony elindult a nulla helyről. Távolodott, eltávolodott egészen 10 deciméter távolságig. Picit odébb húzom a grafikont, hogy látni lehessen a mértékegységet is még egyszer.
tehát 10 deciméter távolságig ment el. Utána ez, hogy lefele jön a vonal, azt jelenti, hogy ő visszafordult. Ebben az időpillanatban már csak 9 deciméter távolságra van a kiindulási helytől, tehát még egyet megtett. Tehát itt megtett egyszer 10 decimétert, visszafele megtett egyet, megállt, és újra jött visszafele, egészen addig, amíg 2 távolságra nem került. Tehát összességében ott tartunk, hogy elment 10 távolságra, visszajött 2 távolságra, tehát visszajött 8-at. 10 meg 8 az 18 deciméter utat tett eddig meg összesen, egy kicsit állt, és újra távolodott egészen 10 távolságig, tehát 2 decimétertől 10 deciméterig megtett megint csak 8-at. Tehát összegezve még egyszer. Távolodott 10-et, közelebb jött 8-at, majd távolodott 8-at. Így 10, meg 8, meg 8, az 26. Ja, és még a végén nézzük, csak végén még újra közeledett egyet. 26 meg 1, az 27. Így a megoldás 27 deciméter. D feladat. Hány másodpercig közeledett az indulási ponthoz az A mozdony? Közeledett. Itt távolodott. Itt közeledett. Hány másodpercig tart ez a mozgás? A vízszintes tengelyt kell nézni, 1 másodpercig közeledett. Hol közeledett még? Innét közeledett eddig, megint a vízszintes részét kell nézni, ez itt 3 másodpercet jelent. Tehát egyszer itt közeledett 1 másodpercet, itt ezen a részen közeledett még 3 másodpercet, és itt van egy visszaforduló szakasz, itt még 1 másodpercet. Ez így összesen 5 másodperc. A válaszunk 5 másodpercig. 5-ös feladat, ez egy geometria feladat. Az alábbi ábrán vázolt ABCD négyszög AD oldalán levő P pontot úgy helyezik el, hogy a CP szakasz felezi a C csúcsnál levő szöget, valamint CD egyenlő CP és PB egyenlő AB. Az ábrán megadtak 2 szöget. Nézzük és értelmezzük ezt a szöveg alapján. Tehát azt mondja a feladat szövege, hogy itt van nekünk ez az A, B, C, D négyszög. Az AB oldalon felvettek egy P pontot. Úgy vették fel a P pontot, hogy a C csúcsnál levő szöget megfelezi. Tehát gamma per 2 gamma per 2-re megfelezi. És ezen felül azt tudjuk még, hogy ez a szakasz, a CD, az ugyanannyi, mint a CP, valamint a PB az ugyanannyi, mint az AB. Ezek után nézzük a kérdéseket. Mekkora a CDP háromszög P csúcsnál levő delta szöge? Ezt a delta szöget keressük. És mit tudunk erről a háromszögről? Azt tudjuk róla, hogy ez egyenlő szárú háromszög, hiszen megadta a feladat, hogy ez az oldal ugyanakkor, mint ez az oldal, egyenlő szárú háromszög, alapon fekvő szögei megegyezőek, nincs is nagyon mit számolnunk, a megoldás delta egyenlő 73 fok. B feladat. Az ABP háromszög A csúcsnál levő alfa szögét keressük. Ennek a háromszögnek, a kisebbik háromszögnek keressük az A csúcsnál levő alfa szögét. Ez megint csak egyenlő szárú háromszög. Ez az oldal, ugyanakkor, mint ez az oldal, az adatok alapján, akkor az alapon fekvő szögek megint csak egyenlőek. Ezt a szöget tudjuk mi kiszámolni. Hiszen a P csúcsnál innét eddig ez egy egyenes szög, ez 180 fok. Ha a 180 fokból kivonom ezt a deltát, tehát kivonom a 73-at, majd kivonom a 38-at, akkor éppen megkapom a megoldást. Jó, akkor ezt írjuk is le részletesen. Tehát a megoldásunk úgy jön ki, hogy a 180 fokból ki kell vonnom a 73-at, ami a delta, és ki kell vonnom a megadott 38 fokot. Ezt ha elvégezzük, akkor a megoldás 69 fok.
C kérdés. Mekkora a négyszögben a C csúcsnál levő gamma szög nagysága? A gamma szöget keressük. Ezt itt. Induljunk ki ebből a nagyobbik háromszögből. A háromszög belső szögeinek az összege 180. Mivel tudjuk, hogy az alapon fekvő szögek 73 fokosak, ki tudjuk számolni a csúcsszöget, a gamma per 2-t, és onnét kezdve azt már csak meg kell szoroznunk 2-vel. Tehát akkor maga a számolás az lesz, hogy a 180 fokból kivonom kétszer a 73-at, úgy kapom meg ezt, és akkor azt még meg kell szoroznom 2-vel. Írjuk le ezt is részletesen. Tehát a 180 fokból ki kell vonnom a 2x73-at, tehát a 2x73-at, hogy 2x73 a 146, akkor ott a megoldás egyszer 34 fok. Ez a gamma szögnek a fele, úgyhogy ezt meg kell kétszereznem, gamma szög ennek a kétszerese, 2x34 fok. 2x34 fok, az pedig 68 fok. D feladat. Mekkora a négyszögben a B csúcsnál levő béta szög nagysága? Ezt a D feladatot úgy tudjuk megoldani a leggyorsabban, hogy nézzük ezt az eredeti négyszöget. Tudjuk, hogy a négyszög belső szögeinek az összege 360 fok. Mi már tudjuk, hogy a D csúcsnál 73 fokos szög van, tudjuk, hogy az A csúcsnál levő alfa szög, amit az elején kiszámoltunk, az 69 fok, és tudjuk, hogy a C csúcsnál levő szög az 68 fok, ezt a 3-at kell kivonnunk a 360-ból. Tehát még egyszer 360-ból kivonjuk a 69 fokos szöget, kivonjuk a 68 fokos szöget, és kivonjuk a 73 fokos szöget. Tehát a 360 fokból kivonom a 69 fokot, kivonom belőle a 73 fokot, és kivonom belőle a 68 fokot. Így a megoldásom 150 fok. Tehát 150 fokos a béta szög. 6-os feladat. Tibi az első fél évben összesen 15 érdemjegyet szerzett matematikából. Az érdemjegyek közül 4 darab 3-as volt, a többi 4-es vagy 5-ös. Tibi 15 érdemjegyének az átlaga 4,2. Kérdés az, hogy hány 5-öst kapott Tibi matematikából az első fél évben. Tehát összesen 15 jegye van neki, 4 darab 3-asa van neki, a többi az 4-es vagy 5-ös. És az átlagról tudjuk, hogy 4,2. Ugye a kérdésünk az, hogy hány 5-öst kapott. Erre vezessünk be egy ismeretlent. Mondjuk azt, hogy az 5-ösöknek a száma az legyen x. De azt sem tudjuk, hogy hány 4-est kapott. Mi arra tudunk támaszkodni, hogy összesen 15 jegye van, a 15-ből 4 darab 3-asa van. Ha 4 darab 3-asa van, akkor 15-ből 4, 11 olyan jegye van, ami nem 3-as. Ha a 11 jegyből azt mondtam, hogy x darab 5-öse van, akkor a 4-esek számát ilyenkor 11-x-el tudjuk jelölni. És most próbáljuk felírni az átlagot. Ugye 15 számnak az átlagát úgy számoljuk ki, hogy összeadjuk a 15 jegyet és elosztjuk 15-tel. Na most a 15-ből van 4 darab 3-as, tehát 4x3, ott az összeg. Van x darab 5-ös, meg x-szer van az 5, és van 11-x darab 4-es, tehát meg 11-x szorozva 4-jel. Ez a 15 jegynek az összege, ezt kell elosztanunk 15-tel, így kapjuk meg az átlagot, amiről tudjuk, hogy 4,2. Ebből próbáljuk az x-et visszaszámolni. Első lépésben beszorzunk 15-tel, hogy ne legyen tört
és közben fönt számolom azt, amit tudok, a 4x3-ról tudom, hogy 12, az x-szer 5-öt inkább úgy írom le, hogy 5x, itt pedig bontom a zárójelet, van egyszer 4x11-em, ami 44, és van még ott 4x mínusz x, az mínusz 4x, a 4,2-ször 15, az pedig 63. A bal oldalon összeadom az x-eket, 5x-ből 4x, az simán x. És a számokat is rendezem, számoknak az összegeit a bal oldalon, összeadom ezeket, ez itt 56, mindkét oldalból kivonom ezt az 56-ot, a megoldásom az 7, tehát x egyenlő 7, 7 darab ötöse volt. Tehát 7 darab ötös. Jó, nézzük meg, hogy kijön-e a megoldás. Ellenőrizzünk vissza, hogy jó ez. Ugye van nekünk 4 darab 3-asunk, 4x3, meg ha 7 darab 5-ösünk van, akkor az 7x5, meg ha 7 5-ösünk van, akkor 4-esből már csak 4 darab van. Tehát az 4x4, és ezt kell osztani 15-tel, hogy kijön-e belőle 4,2, ez itt 12, ez itt 35, ez meg itt 16. Próbáljuk őket összeadni. Összeadom, ez itt 47, 57, 63, 63 per 15, az pedig valóban 4,2, tehát ez egy jó megoldás. 7 darab ötöse volt. 7-es feladat. Minden kérdés után karikázz be az egyetlen helyes válasz betűjelét. Hány nullára végződik ez a szorzat? Azt kell megnéznünk, hogy milyen számok összeadása, illetve milyen számok szorzása produkál nekünk nullát a végére. Ha valamit megszorzok 10-zel, akkor az tuti, hogy egy nullát csinál a végére. Tehát a 10-es szorzás hozza létre a végén a nullákat. Meg kell néznünk, hogy hogyan tudnánk még 10-est ezekből a számokból összehozni. Hát, hogyha a 2-est meg az 5-öst összeszorzom, a 2x5 az 10, tehát ők is létrehoznak egy nullát. És a szorzatban több 5-ös már nincs, több nullát már nem tudunk gyártani, több 10-es nem tudunk létrehozni, tehát 2 nulla lesz a végén. A megoldásunk az a B. Melyik az a legnagyobb szám az alábbiak közül, amivel a 7428 osztható? Nézzük az oszthatósági szabályokat. Mivel osztható ez a szám? Páros, hogy osztható 2-vel. Osztható-e 4-jel? Ugye 28-at kell néznünk, ez osztható 4-jel is. Nézzük meg, hogy osztható-e 3-mal. 7 meg 4 az 11, 13, 21 az összeg, az osztható 3-mal. Tehát osztható ez a szám 2-vel is, 3-mal is, 4-jel is. Na most, ha osztható egy szám 3-mal is, meg 4-jel is, akkor az osztható 3x4 az 12-vel. Tehát 12-vel biztos, hogy osztható. Meg kell nézni, hogy 24-jel vajon osztható-e. 24-jel akkor lenne osztható egy szám, hogyha osztható lenne 3-mal is és 8-al is. Tehát 3-mal és 8-al is oszthatónak kéne lenni. Most 3-mal osztható, 8-al viszont nem, mert a 8-al való oszthatóságnál az utolsó 3 számjegyből képzett számot kell nézni, a 428 az pedig nem osztható 8-al, így nem lesz osztható 24-jel a szám, 12-vel viszont igen, tehát a megoldás a C. Hány százaléka az 50-nek a 75? Egy egyszerű százalékszámolós feladat. Ha az a kérdés, hogy az 50-nek hány százaléka a 75, akkor az 50-et kell tekinteni az alapnak, a 75-öt a százalék értéknek, tehát a 75-öt kell osztanom 50-nel, és megszorozni 100-zal, az pedig 150. D. Hány hegyes szöge lehet legfeljebb egy konvex négyszögnek? Most egy négyszög belső szögeinek az összegéről azt tudjuk, hogy 360 fok. Ugye, ha egyenletesen osztanám el őket, akkor az 4x90,
és a 90 az már nem hegyes szög, úgyhogy 4 nem lehet a megoldás, 3 viszont lehet a megoldást. Tehát, hogyha veszek 3 darab 90-nél kisebb szöget, és egy 90-nél nagyobbat, az ki tudja adni a 360-at. A megoldás 3. 8-as feladat. Írd be a táblázatba a hiányzó számokat. Adtak egy összefüggés nekünk, hogy a 2x-ből 3y a táblázatnak a harmadik oszlopa. Ha az x helyére egy 4-et írok, az y helyére pedig 5-öt, akkor 2x4 az 8, a 3x5 az meg 15, 8-ból 15, az -7. Tehát a helyettesítési értéke -7. A második sorban már a helyettesítési érték van megadva, hogy a 2x-ből 3y ad 0-át. És ebből kellene visszaszámolnunk az y-t. Most, hogyha 2x-ből 3y az 0-át ad ki, az azt jelenti, hogy a 2x az ugyanannyi, mint a 3y. Tehát a 2x, a 2x9 a 18, az ugyanannyi kell, hogy legyen, mint a 3y. Ebből arra következtetünk, hogy az y az 6. Harmadik sor, ez a legnehezebb talán, a 2x-ből 3y az 8-at ad. Ha az y az -6, akkor a 3y az 3-szor -6, azaz -18. Melyik az a szám, amiből ha én elveszek -18-at, akkor 8-at kapok. Elveszek -18-at, az olyan, mint a hozzáadnék 18-at. Tehát hozzáadok 18-at, és úgy kapok 8-at. Hát az a szám a -10. Tehát a 2x az -10, akkor az x az -5. 9-es feladat. 9 darab egybevágó kockából ragasztottuk össze az ábrán látható testet. 2 szomszédos kocka egy-egy teljes lapjával van összeragasztva, minden kocka élhosszúsága 3 cm. Ki kell számolnunk a test felszínét, és részletezni kell a számolásunk menetét. Tehát az oldal hosszúság az 3 cm. 3 cm szer 3 cm szer a harmadik él is 3 cm. Mik alkotják ennek a testnek a felszínét? Ha most jól megnézzük, akkor a felszínét négyzetek alkotják. Feladatunk az lenne, hogy ezeknek a területeit összegezzük. Hát számoljuk ki, hogy egy négyzetnek mennyi a területe. Egy négyzetnek a területe az 3x3, azaz 9. Tehát egy négyzet területe az 9 négyzetcentiméter. Innét kezdve az a feladatunk, hogy számoljuk meg, hogy a felszínt hány négyzet alkotja. Számoljuk meg előről. Elől van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 négyzet. Ha én megszámolnám hátulról is 9-et kapnék. Tehát van egyszer előről van 9 négyzet, meg hátulról is van 9 négyzet. És megszámolom fölülről. Fölülről 1, 2, 3, 4, 5 négyzet van, és alulról is 1, 2, 3, 4, 5 négyzet van. Tehát még 5 négyzet van fölülről, 5 négyzet van alulról, nem számoltam még oldalról, innét balról, meg jobbról. Ha balról számolom, akkor itt 1, 2, bal oldalon 3 négyzet van, tehát ide írok még plusz 3-ot. Jobbról, na itt kell figyelnünk, 1, 2, ennek a négyzetnek ez az oldala is látszódik, balról, ez 3, 4, 5. Tehát 5 négyzetet látok itt még. Meg még 5 négyzet. Jó, akkor össze kell számolnunk, hogy összesen hány négyzetből is áll. Összeadjuk ezeket a számokat, ez itt összesen 36. Akkor a megoldásunk az 36
9 négyzetcentiméter, a 36x9 az pedig 324, tehát 324 négyzetcentiméter. Tízes feladat. Egy városi labdarúgó klub toborzót rendezett, amelyre előzetesen kellett jelentkezni. Az előzetesen jelentkezők 1/15 része nem jelent meg a toborzón, a megjelentek 5/7 része teljesítette a fizikai felmérés követelményeit, a többiektől elbúcsúztak. A fizikai felmérést eredményesen teljesítők labdás gyakorlatokat végeztek, amelyeket 40%-uk tudott hibátlanul teljesíteni, őket igazolta le a klub. És azt tudjuk, hogy 28 új játékost igazoltak le. Hányan jelentkeztek előzetesen a toborzóra? Azt mondja a feladat, hogy 1/15 része nem jelent meg. Ha 1/15 részük nem jelent meg, akkor ezek szerint megjelent a 14/15 részük. Most ennek a 14/15 résznek csak az 5/7 része teljesítette. Tehát ezeknek az 5/7 része maradt meg még, valaminek pedig úgy számolom ki a tört részét, hogy megszorzom a tört számmal, tehát ezt még meg kell szoroznom 5/7-del, tehát már csak ennyien vannak a fizikai teszt után. Tehát ennyien teljesítették a fizikai tesztet, ennyi rész. Nekik a 40%-uk teljesítette a labdás gyakorlatot. Tehát nekik kell venni a 40%-át, úgy vesszük egy számnak a 40%-át, hogy megszorozzuk még 0,4-del. Így van. Őket igazolták le. Ja? Tehát összesen a jelentkezőknek az ennyied részét igazolták le, és az ennyied rész az lesz egyenlő a 28-szal. Próbáljuk ezt itt szépíteni. 14 osztva a 7-tel, az ugye 2. Az 5 15-be is bele tudok egyszerűsíteni. Ott van 3, tehát ott tartok egyelőre, hogy 2/3 szorozva 0,4 rész, ez egyenlő a 28-al. Jó, itt pedig akkor haladjunk lépésről lépésre. Ha mindkét oldalt megszorzom 3-mal, akkor itt megmarad a 2-szer 0,4 rész. Az 84. Osztok 2-vel, akkor a 0,4 rész az csak 42. Ja? És itt osztanom kell 0,4-del, 42-t ha elosztom 0,4-del, akkor megkapom, hogy az 1 rész az 105. Tehát ez azt jelenti, hogy 105-en jelentkeztek a toborzóra.